más szempontból barátnő. Jacqueline az egyik legjobb rajzosom, ezt kimerem jelenteni, a legtehetségesebb talán az egész iskolában eszméletlenül jó kis csaj. Felülnézetben oldotta meg a babakocsit, soha életében nem tanulta. Ezt így meg olyan dolgokat csinálok, csak nézek. Mégis kettődimenziós a kép. Szóval, hogyha elkezdett felülnézetben van a babakocsi, a kisbaba 2D-ben elé van téve, és ugyanúgy 2D-ben vannak a babakocsinak a kerekei is, és végül is ez a fogó része is, de mégis úgy van megoldva az egész, hogy az embernek olyan érzése van, hogy meg tudja fogni ezt a babakocsit. Szóval rendkívül jó kép, ez is egy nyerő kompozíció. Ezekkel a dolgokkal nem nagyon tudok mit kezdeni nálad, de ez még valószínű abból adódik, hogy még ilyen kicsi-pici kislány, majd hogyha nagyobb ez kinövi. Teljesen jó, szóval én gratulálok hozzá, nagyon szép alkotás.